Hellóztok gyerekek, én Royal Home vagyok, és ez itt egy ilyen bejelentő videó lenne, hogy pénteken és szombaton ne várjatok videót, ugyanis nem leszek itt. Szombaton talán délután be tudok ütemezni egy videót, de nem biztos. Ugye, mint láthassátok, elég sok chestem van, ezt majd egy külön videóban fogom kinyitni, ugye a chest nyitogatás második részében. Bocsánat, hogy halkan vagyok, de már eléggé este van. Úgyhogy ezt csak beszerettem volna jelenteni, hogy pénteken és szombaton nem leszek. Úgyhogy igen, elég jó kis chestek vannak, és most végre összegyűlt a Crown Chest, aminek remélem örültök. Most mentem 2 darab ilyen szupercellen, ilyen friendly battle-t. Ezt szeretném, hogy megnézzétek. Picit felgyorsítva, ugyanis ez itt nagyon jó volt. Nem 4-szeresére, hanem nagyon gyorsan megnézve, ugyanis tényleg nagyon jól sikerült. Eléggé kijátszottam a csávót, és tényleg tök jól ment az egész játék. Sikerült lehármaznom, annyit elárulok, de tényleg ez így nagyon... Igen, a kutya ott kint ugat. Nagyon jól volt, hogy volt rage-em. Ennek nagyon örültem, ugyanis nagyon sokat dobott, ugyanis láthassátok, hogy már itt beszedtem az egyik tornyát, hogy berédzseltettem, szóval ez valami hihetetlen volt számomra, hogy ilyen könnyedén leszettem. Itt volt egy kis idő, ahol védekeztem a gólem, de nem akartam, hogy egy tornyot is leszedjen. Nem is sikerült, és itt berédzseltettem, és jött egy poison, amivel eléggé beszedtem, és utána ezzel a támadással, ezzel a push-sal már el is intéztem Supercell barátomat. Nagyon jól harcolt. Mindegy, tényleg ez ilyen kis rövid videó lenne, egy ilyen 2-3 percesre terveztem. A lényeg az, hogy tényleg, hogyha nagyobb szintű leszek, már megvan a deck, hogy mit akarok használni. Az kéne az Ice Spirit, a Log, a Tornado, és még az Executioner. És tényleg ez a videó ennyi lett volna, gyerekek, én Royal lettem volna. Hello.